Velem szemben a színház igazgatója, Kirják Róbert. Szia, Robi, jó estét! Szia, jó estét! Ugye a nézők most itt a Manóról láttak egy összefoglalót. Te viszont tudod, hogy milyen volt a fogadtatás a darabnak a színházban? Így van, túl vagyunk a premiéren. Azt kell mondjam, hogy a színházrajongók közül azok, akik igazán a művészeti irányokat kedvelik, azoknak egy igazi csemege volt ez a darab. Csehovnak a műveit azért minden színháznak illik pár évente műsorra tűzni, és a Móri Zsigmond Színház szinte a színe javát már műsorra tűzte az ő darabjainak, és Tasnádi Csaba pedig tulajdonképpen mint ötletet dobta be a Manót. Elmondása szerint neki 20 éve ez az álma, hogy ezt a darabot megrendezhesse, és én lehetőséget adtam erre, és nagyon boldog volt, hogy ezt az álmát megvalósíthatta, és mondhatom, hogy bele is adott mindent, és a végeredmény is olyan lett, amilyennek ő elképzelte. És természetesen mi is elégedettek vagyunk vele. A Magyar Fesztivál Szövetség nemrégiben Debrecenben tartotta a találkozóját, és ott a Vidor Fesztivált mutattad be tulajdonképpen magának a szövetségnek. Nem is tudom, hogy kérdezzem azt, hogy milyen volt a fogadtatás, hiszen nyilván már magáról a fesztiválról, ugye ennyi év távlatából talán nem újdonságként, hanem mint egy szakmai összefoglaló vagy zanzásítása volt az elmúlt éveknek, de milyen volt maga ez az esemény? Tulajdonképpen a régióból 6 fesztivál kapott lehetőséget a bemutatkozásra. Természetesen a Vidor Fesztivál azért kiemeltnek számít a megyében is, és egy 15 percet kaptam arra, hogy a legfontosabb tudnivalókat ismertessem a hallgatósággal, és hát szerintem nem volt olyan a teremben, aki ne hallott volna még a fesztiválról. Tulajdonképpen a finanszírozás része, ami érdekelte őket, mik a főbb események, mi az, ami esetleg még fejleszthető a fesztiválon, és utána nagyon jól eső érzés volt, hogy 3 vagy 4 is megállítottak, és szerettek volna a fesztivállal valamilyen szintű együttműködést kötni. Többek között például a Panyolai Fesztivállal is keressük az együttműködés lehetőségét. Hát ugye most már a tavasz megállíthatatlanul közeledik, és azon gondolkodtam, hogy maga a jó idő mondjuk mennyire változtatja meg a színházba járási szokásokat. Nyilván a bérlettulajdonosok ugye egész évre várják a kulturális csemegéket, de esetleg vannak-e, akik nagyobb kedvel mennek mondjuk egy klassz meleg nyári estén színházba, vagy már a Rózsakert mint új színtér is megjelenik, és sokan már abban gondolkodnak, hogy egy pléddel felszerelkezve valami klassz darabot megnézzenek? Hát azt kell mondjam, hogy május végéig azért még lesz néhány bérletszünetes előadásunk, például a Balfácánt vacsorára, vagy a holnap bemutatásra kerülő Bob Herceg, és alig-alig vannak erre jegyek, pedig május végén van mindkét előadás. Tehát azt kell mondjam, hogy a színházrajongók még aktívak, ugye inkább pontosítok, a kőszínház rajongók még aktívak, de már a Rózsakert szabadtéri színpad első néhány előadásaira is nagyon szépen fogynak a jegyek. Ugye a Delila lesz az első, ami saját produkció, ez fog bekerülni a következő évad bérletes előadásai közül az első helyre, majd a Menopauza, ami mondhatom, hogy egy óriási közönségkedvenc most Budapesten, de hát egy Bernárdi Judit, Szulák Andrea főszereplésével bemutatott darabnál ezt nem kell mondjam. És egy új sorozat első állomása tulajdonképpen a kaposvári Csiky Gergely Színháznak a Tanulmány a nőkről című darabja, amit tudni kell erről, hogy a Vidor nyár programjának ez lesz a bemutatkozása. Ahogy már korábban is mondtam,
Nem nagyon volt lehetőség, vagy sőt egyáltalán nem volt lehetőség zenés produkcióknak eddig a fesztiválon. Ennek technikai okai is voltak, sokszor egyáltalán nem volt hely például egy zenekarnak, ezért nem tudtuk megcsinálni ezeket az előadásokat. A szabadtéri színpadon viszont minden adott ahhoz, hogy zenés vígjátékokat is láthasson a közönség, ezért most klassz, ők is... zenekari árok. Így van, minden tökéletes arra, hogy zenés előadásokat játszon a közönség, tehát a zenés vígjátékok is most nyártól megmérettetnek, ugyanúgy zsűri lesz, zsűri elnök lesz, ugyanúgy ők is díjakat nyerhetnek, tehát bővül a palettája a Vidor Fesztiválnak is, és a szabadtéri programoknak is. Hát köszönjük szépen, akkor én úgy gondolom, hogy ez egy jó üzenet, aki ott szeretne lenni ezeken a csúcs előadásokon, akkor ezt keresse a jegyirodát, mert különben sajnos ugye lemarad az előadásokról. Úgyhogy várunk szeretettel mindenkit. Köszönjük szépen. Köszönöm én is.